Hát sziasztok! Akkor megvan a táblaversenynek a sorsolása. Ugye már sokan kérdeztétek, hogy mikor lesz vége, meg ilyenek, és hát most lenne a sorsolása, és akkor nem is mondanék többet, akkor kezdjük. Akkor tehát a tizedik Flo, a garfieldworld.gportal.hu szerkesztője lett. Gratulálunk neki. És akkor a 9. Nézzük. Na, 9. Victoria, a h2dustandwater.lapunk.hu szerkesztője. Aztán 8. Nézzük. Elena, a designweb.5mp.eu szerkesztője. Gratulálunk nekik. Most a 6. azt hiszem. Pepe, a dogwebsite.5mp.eu szerkesztője. És akkor az 5. nem más, mint Fruzsina, az iloveanimals.gportal.hu szerkesztője. Neki is gratulálunk. És 4. Dorka. Na, bocsi. Na, gyerünk. Dorka, a petpa.gportal.hu szerkesztője. És akkor a 4. ugye? Igen, 4. IME, a angelstyle.emla.hu szerkesztője. És akkor most jönnek a dobogósok. Ugye itt van 3 név. Akkor jöjjön a 3. Dóri, a sztárok az oldalon.lapunk.hu szerkesztője. Nagyon gratulálunk neki. Most a 2. jöjjön. Hanna, a livepop.gportal.hu szerkesztőjének is nagyon gratulálunk. És hát akkor az első nem más, mint Brigos, a Brigos oldalon.gportal.hu szerkesztője. Hát akkor mindenkinek köszönöm, hogy részt vett, és a nyerteseknek pedig nagyon gratulálok. Köszönöm, hogy jelentkeztetek, és remélem, hogyha lesz verseny máskor is, akkor ugyanilyen sokan fogtok jelentkezni. Sziasztok!